sem bírtam volna ezt jobban képzelni. Ja. Szól a zene, süt a nap. És egy bella blondina ő benne. Monaco. Ez igen. Erre mondjuk, hogy Hawaii DJ napszemüveg. On est tout seul au monde. Tout est bleu. Igen. Tout est beau. Garézé. Tu fermes un peu les yeux. Mi? Le soleil Szerinted est nem? si haut. Je caresse tes jambes. Igen. Jó étvágyat, egészségetre. Bella donna. Ez víz, ez a hol. Akkor most véget fel. Berugok. Kellemes sűsült ünnepeket kívánok. Neked is. Tudom mindenit. Nagyon-nagyon finom ám. És itt most végre te is a kamerán leszel. Itt a haverom. Nagyon csípjük ezt a bácsit. Nyomj egyet, légy szíves ezzel. Kiborít. SS lesz, erre készül fel. Mire készüljek fel? És még ez lesz. Ki lesz a végig tőlem. Ez a nézés! Rosszul hallott? On est bien. Te is. Én is. Én hogy csinálok egy jó fotót róla? Nézd csak oda, milyen jön be. Nézd már oda. De a kamerával nézd oda. Hogy nevet? Monaco. 28 degrés à l'ombre. Tu ne dis plus un Légy szíves, egy mot. fotót. Hogy nevet? Már végén ez a fotóval. Il fait encore plus chaud. Ez gyerekek is nézik. Tes lèvres ont le goût d'un fruit sauvage. Na gyere, csinálok fotót. Et voilà. Légy Comme une szíves. vague, Hagyjál már végén! tu emportes les gens. Ez kész. Ezzel így fotózzál, légy szíves. Hagyjál már végén! Hát ez kész. Inkább, tessék, itt vagy. Itt voltam őrségben. Igen. Mikor Béla bezáratott. Jesse, ugye azt nem mondod, Jöttünk és mondtuk. ugye azt nem mondod, hogy vissza kell gyalogolnom oda fel. Ha? Az igazság, hogy igen. Nem. Jesse, nem megyek vissza. Hát akkor nem meg fogsz vágni, és ha jön. De miért? Hol vagyok most? Kocsi az ott van, Nuku lent. 170 méter a föld alatt. Hangszerünk fölfele. Te kis rakkos. Mit vettél fel? Hogy beszélek franciául? Nem, sajnos nem maradt. Na ide figyelj. Oda foglak fölvinni téged, oda föl. Ott mi van? Majd meglátod, megfordulsz. Sajnos oda helikoptereket fog menni. Az meg nincs. Andra kifárad, de nagyon. Jaj, nagyon. Lihegek, igen. Hát igen. Béla, hallottad? Liheg. Azért, mert meglépcsöztettük. Persze. Itt a Monaco herceg, ott van motoroljon. Persze. És? Le Saupois. Micsoda? Le Saupois. Mutassam, vagy mondjam? Mindenki szem, mutassam, vagy mondjam? Hallod? Figyelem! Lassan. Szépen. Óvatosan.
Hm? Mi? Mi ez a PB? Milyen tévéje van? Aha. Hát így kell élni ezek szerint. Ugye csak oda? Az öreg. El van az öreg. Mit olvas? Térképet néz, figyelj csak oda. Nincs navigációja. Arra már nincs lé. Nagyon komoly helyek vannak itt, hallod? Gyönyörű. Csak messziben világít az ajuk. Ez igen. Itt lehet élni így. Csak az a szobák mellett itt, mert ilyen gyönyörű nagy gyapsz legyen. Megnyomta a dudat és a bringások mindent tolták a biciklit onnan ám. Hogy kanyarodik a nagy... Hát azért nem kicsi. Ez volt a kilátás a szobánkból. Próbáltam kávét. Siet. Köszönöm már. Száll oda a vízbe áll.